Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett személyed, mi az, amit ő veled kapcsolatban most szeretne, mit gondol, mit érez irántad, és fog-e valamit lépni feléd, vagy mit fog tenni. Kezdjük is akkor azzal, hogy mit gondol ő most veled kapcsolatosan, mit tudhatunk meg arról, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatosan. Erre kérünk választ. Mit gondol ez a szeretett személy? A nézővel. Nos, hát ugye az első lap a szerelem lapja volt, azt úgy nagyon nem kell magyarázni, azt hiszem, hogy arra gondol, hogy milyen érzések vannak benne. Gondolhatja azt is, hogy ő mennyire szeret téged, de azt is gondolhatja, hogy te vajon szereted-e őt, vagy mennyire szereted őt, attól függően, hogy ő tudja-e biztosra, de majd mindjárt, amikor rákérdezünk, talán ebben is tisztábban fogunk látni. Szóval, hogy ő mit gondol ezzel kapcsolatosan, illetve ami még itt jön, az a vállás. Méghozzá nem tudom, hogy kinek a vállása, majd erre is rákérdezünk. Lehetséges, hogy egyes esetekben arról van szó, hogy a kettőtöknek a vállásáról gondolkodik, hogy milyen ellentmondás van az érzések és a hétköznapi élet között. Más esetekben lehetséges, hogy azon gondolkodik, hogy ő mondjuk pillanatnyilag más kapcsolatban van, és hogy ott mi történik, hogy ott az ottani kapcsolatban a vállással. De akkor először rákérdezünk a szerelemre, hogy mit gondol ő ezzel az érzéssel kapcsolatosan, mi az, ami miatt ő a szerelem érzésén gondolkodik. Mi ez? Mit tudhatunk meg erről? Mind gondolkodik ő vajon? Mi az? Hát ugye a találkozás vagy a látogatás az lehetséges, hogy arról van szó, hogy nem nagyon találkoztok mostanában, és ettől érzi ő szomorúnak magát. Lehetséges az, hogy ő túlzottan ragaszkodik ahhoz a helyhez, ahol ő most lakik, vagy a jelenlegi élet körülményeihez, a családjához, a szokásaihoz, a hitvilágához, az értékrendjéhez, a napi rutinjához, tehát ezek közül bármelyikhez ragaszkodhat ő, és ez lehetséges, hogy akadályt képez a ti találkozásotoknál, vagyban. Megnézzük, hogy akkor a remény, miben reménykedik ő, miért van itt ez a remény. Hát itt megjelent ugye az akadály, és lehetséges, hogy ez azt jelenti, hogy ha te vagy ugye számára ez a szeretett nő, akkor reméli, hogy ez az akadály, ami itt már megmutatkozott, az így el fog tűnni, és szabadon kifejezheti az érzéseit, és ezen gondolkodik, hogy lehetséges, hogy azon gondolkodik, hogy hogyan tudná megszüntetni ezt az akadályokat, ezeket a problémákat, amik állandóan az útjába kerülnek. No, de akkor most megkérdezzük, hogy mit jelent itt a halál, miért, mit akar ez itt jelenteni, mit tudhatunk meg erről bővebben. És a házasságra is kérnek szépen, hogy kire, mire gondol, milyen házasságra.
Hát minden esetre ez úgy nem derült ki, hogy kinek a házasságáról beszélnek itt a lapok. Minden esetre az igen, hogy ez a házasság, ez hiába minden olyannak, ami számára mondjuk fontos lehet, de elképzelhetőnek tartom, hogy azzal is kezd tisztába jönni, hogy ez a kapcsolat, amin ő most azon gondolkodik, hogy megszünteti, hogy elválik, hogy befejezi, hogy ez a kapcsolat valójában egy olyan életfeladat rész volt számára, amiben meg kellett tapasztalnia a veszteséget, meg kellett tapasztalnia azt, hogy milyen az, amikor elveszíti az álmait egy kapcsolattal összefüggésben. Tehát feltételezem azt, hogy amikor ő ebbe a kapcsolatba belement, mindegy, hogy ez most a tietek vagy más, akkor megvoltak a maga elképzelései neki is, meg a párjának is. És itt nekem ezek a másikak pedig arról szólnak, hogy ugye elveszített belőle ebből az elképzelésből, ebből a vágyból, ebből az illúzióból, amit ő ezzel a kapcsolattal összefüggésben gondolt, és nem maradt belőle túl sok minden, inkább csak a hiányérzet, hogy ez se így alakult, meg ez se úgy van, és ezt neki mintha sorszerűen meg kellett volna élnie, meg kellene tapasztalnia, pedig az látszik, hogy ő nagyon vágyik egy nyugodt, békés, kiegyensúlyozott életre, de ezt úgy látszik nem kapta, nem kapja meg, és emiatt van benne ez a rengeteg gondolat. És most nekem mégis az jön, hogy ez a gondolkodás lapja az úgy külön választja, tehát vagy te, akire gondol, és akivel kapcsolatosan nem jönnek össze a dolgok, mert rengeteg akadály van, és van az életének egy másik aspektusa, egy másik nézete, ahol pedig azzal kell szembesülnie, hogy neki vannak túlzott illúziói a párkapcsolattal összefüggésben, és most ezt az illúziót kell neki magában lerendeznie, és hát valamiképpen ez hozzád kapcsolódik, tehát vagy úgy, hogy veled kapcsolatban volt az illúziója, vagy úgy, hogy egy másik kapcsolattal volt neki illúziója, és te vagy az, aki erre ráébresztetted. No, akkor megnézzük azt, hogy mit érez irántad ez a szeretett személyed, és volt egy olyan kérdés a kommentekben, hogy ez csak nőknek szól-e? Nem, ez férfiaknak is szól, csak akkor ebben az esetben ő a szeretett személy az nő, és ahol én férfiról beszélek, akkor ott a nőnek, vagy annak a nemét helyettesíts be, ahogyan ez számodra jó lehet, vagy számotokra jó lehet, úgyhogy nem csak nőknek szól, hanem ez univerzális, ez mindenki, aki magáénak érzi belőle a dolgokat. No, és akkor megnézzük, hogy a szeretett személyed az mit érez irántad. Tehát ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, erre vagyunk most kíváncsiak, hogy milyen érzései vannak neki a néző irányába. Itt megint nagyon erősen kijön a vágyai, és hogy azok tulajdonképpen nem teljesültek, és hogy ezen ő mennyit agyal és mennyit gondolkodik. Lehetséges például, hogy ő neki megvolt veled kapcsolatosan a maga elképzelése, és valahogy úgy alakultak a dolgok, hogy nem abba az irányba, amit ő szeretett volna. És most azon gondolkodik, itt mélyen érzéseiben is, hogy hogyan lehetne megújítani a ti dolgaitokat, hogyan lehetne ezt az egészet szerencséssé varázsolni, vagy szerencséssé tenni,
ha már egyszer így alakultak, ahogy vannak. Vagy pedig, ugye még itt ezt is jelentheti, de majd rákérdezünk később, azt is jelentheti a gondolataiban, hogy ahhoz, hogy egy új szakasz, vagy egy újrakezdés indulhasson el köztetek, ahhoz bizony a sorsnak a segítségére lenne szüksége. No, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt a vágy? Mit tudhatunk meg erről bővebbet? Mi az érzéseiben ez a vágy? Mi az, amire ő vágyott veled kapcsolatban? Hát a te szerelmedre arra, hogy megélhesse azt, hogy te micsoda kincs vagy az ő számára, tulajdonképpen ez volt az ő vágya, és a veszteségre kérnök szépen, most még, mielőtt, hogy folytatnám, és még egy. Azt gondolom, hogy itt beleszóltak az égiek ebbe az egészbe, beleszóltak ebbe a kapcsolatba. Ugyanis az jön most, hogy neki meg kellett tapasztalni ezt a veszteségérzést, meg kellett tapasztalni azt, hogy téged elveszít, hogy nem birtokolhat úgy, mint az ő kincsét, nem tekinthet úgy rád, ezt a nagy veszteséget meg kellett tapasztalnia ahhoz, hogy megismerje a valódi szerelemnek az mienségét, vagy hogy az hogy néz ki, tehát azt hogyan éli meg. Én nekem most itt egészen az jön, hogy így az érzéseiben neki ez a hiány, ez a te veled kapcsolatos vágyainak a beteljesületlensége, tehát a nem beteljesülése, az ő benne olyan érzelmi változásokat indított el, olyan érzéseket hozott felszínre benne, amiről neki esetleg előtte fogalma sem volt, hogy létezik. Tehát van olyan, hogy az ember szeret sok mindenkit életében, és ha belegondolunk, nem mindenkit egyformán szeretünk. Még hogyha mondjuk párkapcsolatról beszélünk, akkor is. Akinek nem csak egy párkapcsolata volt, hanem mondjuk több is, az össze tudja hasonlítani, hogy amikor szerette egyiket is, meg a másikat is, nem ugyanolyan módon is, ugyanazért, ugyanazzal a hévvel szereti, és itt nekem egészen olyan, mint hogyha ő arra döbbent volna rá, hogy ez egy egészen más érzés, mint amit ő eddig szeretetnek gondolt, vagy szerelemnek gondolt. És akkor megkérdezzük itt a gyermekkel kapcsolatban, milyen plusz információt kaphatunk. Hát itt egyértelműen az újrakezdés, amit az előbb mondtam, hogy lelkileg nagyon megviseli őt az, hogy hogyan tudnátok újra találkozni, hogyan lehetne ezt újra feléleszteni a ti kapcsolatotokat. És itt most az előbbihez visszatérve, tehát, hogy a szerelem megélése amikor találkozik az ember a feltétel nélküli szeretettel, vagy hát közel a feltétel nélküli szeretettel, akkor az egy nagyon megdöbbentő élmény tud lenni, vagy hogy másképp éli meg. Tehát amikor egy olyan emberrel találkozik, aki képes őt kiragadni a családi mintából hozott érzésvilágból, és megmutatni neki azt, hogy micsoda hatalmas érzelmek vannak még azon kívül. És valahogy itt ezt is érzem benne, és ő azért vágyik újra arra, hogy veled újra kezdje, mert ő ezt az érzést úgy látom, hogy most kezdi megtapasztalni. Na de megnézzük azt, hogy fog-e ő ezügyben bármit így tenni,
mert ez így gyönyörű szép, tehát nagyon-nagyon szép érzései vannak irányodba. De fog-e bármit is tenni, mire számíthatsz, mire vágyik ő veled kapcsolatban, azt már látjuk, de mire számíthatsz te tőle a közeljövőben, vagy a következendő néhány napban, egy hétben. Szóval a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől a következő néhány napban? Mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől? Mire számíthat a szeretett személytől a néző? Nos, úgy látom, hogy van a környezetében valaki, akivel kapcsolatosan neki, bizonyos dolgait át kell alakítani magában, le kell zárnia magában bizonyos elképzeléseket, kapcsolódásokat. Lehetséges olyan, hogy valahol belül tudja ő már azt, hogy ez a lezárás szükséges, de még nem tett eddig lépéseket ebbe az irányba. Most viszont azt mutatják a lapok, hogy lehet, hogy valami elkezdődik nálam, majd mindjárt rákérdezünk, hogy mi ez, vagy hogyan, hogy tényleg elkezdődik-e, vagy csak még mindig gondolatban. Bár itt a végén a tolvajjal nekem most az jön, hogy mint egy ilyen lezárt ígéret, mint egy lezárt eskü, tehát nem egy olyan ígéret, ami még élő, hanem hogy most már túlhaladott. De megkérdezzük először, hogy mit jelent itt az özvegyasszony, arról milyen információt kaphatunk, az özvegyasszonyra milyen információt kaphatunk. Hát vele kapcsolatosan nagyon sok problémája van, és hát olyan, mintha semmi nem lenne jó. És megkérdezzük a halált. A halál. Mit tudhatunk meg? Mint hogyha lettek volna neki korábban bizonyos vágyai, és akkor nem biztos, hogy ez minden esetben a testi vágyakozásról van itt szó, csak voltak valamilyen elképzelései ezzel a személlyel összefüggésben. Volt időszak, amikor ezt úgy gondolta, hogy az nagyon is jó az ő számára, csak általában ez úgy szokott lenni, hogy, és a párkapcsolatoknál nagyon sok esetben a vállásoknak az oka, hogyha két ember elkezdi fiatalon, vagy teljesen mindegy mikor, elkezdi együtt az életét, és elkezdenek fejlődni, akkor teljesen különböző ütemben fejlődő személyek előbb-utóbb elérkeznek oda, hogy elválnak útjaik, vagy ha nem, akkor nagyon-nagyon nagy kínlódással élik az életüket, és nagyon hamar felüti fejét a betegség náluk, mert a lelki fejlődést hát lehet némely ideig akadályozni, de ami úgy el van előre döntve, hogy valakinek mennyit kell megugornia, milyen lelki szintet kell, tudatszintet, vagy fejlődési szintet kell elérnie, azt előbb-utóbb kikényszeríti az élet, és ha a másik ebben nem partner, vagy nem tudja ezt így lekövetni, vagy ő nem megy olyan szintre, akkor nem fogják megérteni egymást, és az nagyon súlyos problémákhoz vezet, ami, mondom, sokszor válásig jut el.
de ahol nem, ott meg nagyon nehéz. Úgyhogy azok, akik esetleg így vállás után vannak, és úgy nézik a videót, akkor nekik azt javasolnám ebben az esetben, hogy nagyon őszintén és reálisan gondolják végig az életüket ebből a szempontból, hogy milyen volt, amikor megismerték egymást, és milyennek voltak már az utóbbi időben. Ha úgy történt a szakítás mondjuk, hogy egyébként teljesen semmi nem látszott, akkor máshol van a keresnivaló. Ha viszont úgy történt, hogy az nyilvánvaló jele volt, hogy eltérő irányba fejlődtek, változtak, akkor lehet okolni bárki bármit, de a szellemi fejlődést azt nem tudjuk megállítani. Abból ilyen esetben csak azt tudjuk megérteni, hogyha őszintén megnézzük, hogy nekünk ebből mit kellene megtanulni. És erre vonatkoznak általában a párkapcsolatok, főleg amelyikek megszakadnak, hogy mi az, amit nekünk ebből meg kell tanulni. És itt ezt látom, hogy ez a szeretett személy talán elkezd ezen gondolkodni, de minden esetben úgy tűnik, most megnézzük azt, hogy mit jelent itt a tolvaj, mert a tolvajból érzem én, hogy ez kezd múlt idővé válni. Igen, a tolvajra. Hát lehetséges, hogy ebben az esetben egy ideig ámította magát, saját magát azzal, hogy milyen jó is így az együttlét, meg ez így tök jól el van, és akkor itt most visszautalnék, amit az előbb mondtam, hogy akik elváltak, vagy így szakítottak, náluk is gyakran fordul elő, hogy homokba dugják a fejüket, és mindenféle kifogást keresnek, meg társadalmi normát, meg hitrendszert, meg családi szokásokat, és egyszerűen nem vesszük, vagy nem akarjuk tudomásul venni, hogy van egy magasabb dolog, mint az emberi létünk, az a szellemi, lelki fejlődésünk, ami, ahogy halad előre, azzal nem tudunk mit kezdeni. Belebetegedhetünk, bele is halhatunk, de az akkor is megköveteli magának azt, hogy ő érvényre jusson, és mondom, tehát hogyha ezzel szembe megyünk, meg ellenkezünk vele, akkor belebetegszünk, belehalunk, vagy azt mondjuk, hogy legyen, ami lenni kell, és bárki bármit mond, és fájdalmat okozok még akkor is, de a lelkem ezt kívánja. És ezt sajnos nem tanítják sehol sem, hogy ilyen dolgok mennek végbe bennünk, de ezt látom itt, hogy ő is ezt éli meg, hogy sokáig próbálta ő mindenféle hazugsággal és tereléssel ezt elkerülni, de úgy tűnik, hogy nem megy. És akkor már rákérdezek még, hogy mit tudhatunk meg itt a levélről, hogy mire számíthatsz te esetleg. Hát te nem túl sokra számíthatsz, úgy látom, mert ő azon túl, hogy felismeri ezeket a dolgokat, reménytelenség vesz rajta úrrá, mert nem biztos, hogy megvan még ehhez az ereje. Tehát ez, amit az előbb mondtam, hogy felismerjük, és akkor elkezdünk ellenkezni vele, mert úgy szokás, mert mondjuk akárki elmagyarázta nekünk ésszel, hogy mi az, amit ilyenkor illik tenni, és meg hát egyébként a belső erkölcsünk is időnként így szembe kerül a lelkünk erkölcsével, és én ezt érzem most ebből a jelenlegi helyzetből, hogy ő még ezt így küzd magában. Hát minden esetre ezt látom most ezekből a napokból, tehát nem ígérném azt, hogy jönni fog és nagy öröm és boldogság várható. Minden esetre ez egy nagyon, a lélek fejlődése szempontjából egy nagyon jó szakasz,
szükségre van rá mindenkinek, és mindenki meg is éli. Akik legalábbis itt vannak, azok számíthatnak rá, mert azok az emberek, akik ebben nem érintettek, mert nem mind a 8 milliárd ember érintett, de akik nem érintettek, azok nincsenek itt nézőként, akik viszont itt vannak, azok biztosak lehetnek benne, hogy igen, mert őket már ez a lélek munka hajtja, keresi a válaszokat, hogy miért, mi dolgunk van ebben a világban, miért születtünk, és azoknak mindnek van. Ha egyénit szeretnétek, vagy esetleg a párkapcsolatotokkal kapcsolatosan, hogy összeilletek-e, vagy hogyan alakulnak a dolgok, arra vonatkozóan kérdéseket, akkor keressetek nyugodtan a leírásban szereplő helyen, vagy megírhatjátok, hogy mit gondoltak arról, hogy ezek az érzések hogyan, vagy a lélekfejlődés hogyan alakul. Ennek is örülök, hogyha bárki megírja, mert ez csak az én véleményem és az én tapasztalatom, és ettől biztos, hogy van eltérő, és én örülök, ha megismerek más dolgokat. De ha lájkoltok és feliratkoztok, azt is hálásan köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!